Reggel, csípa reggel, az a pajkos, friss levegővel, ébredező fák és borostyán indák borzolják föl szenderkő pöröm. Csak egy-két nesz, a ganglomhán tesz-vesz, halkan morajlik a város a kapun túl. Itt van az egész nap előttem, bármi lehet ma még belőlem. Kertész leszek, fát nevelek, vagy vadakat terelő juhász leszek. Itt van az egész nap előttem, bármi lehet még. Itt van az egész nap előttem, én bárki lehetek még. Házi, locsolós néni szeretgeti a virágokat, más meg szívja a napsugarat. A kávé illata ömbölyög, a műzlis tányér a kanállal ütközött. Fordul az ár, piacra megy a fonott kosár. Benn a fejemben meg egy új dal születik már. Itt van az egész nap előttem, bármi lehet ma még belőlem. Kertész leszek, rügyet hajtok, holnaptán virágot hozok. Tessék, Klein Ákos. Jó napot, András Jút vagyok. Elnézést, hogy zavarom, csak ezt a telefonszámot találtam az interneten. Én itt az út szélén találtam egy bagyot, nem tudom, hogy pontosan Milyen bagoly, valószínűleg megsérült. és hát szeretnék, nem tudom, hogy mit kéne vele csinálnom. Jó helyen jár, ez a Gyöngybagolyvédelmi Alapítvány telefonja. Honnan telefonál? Nemrég jöttem le az M7-esről, itt Székesfehérvár közelében vagyok. És látszik a madáron valamilyen sérülés? A szárnya, a jobb szárnya, mint hogyha... Ha út mentén találta, akkor az biztosan egy elütött bagoly, az a leggyakoribb sérülési okuk. És hát a Székesfehérvár közelében van akkor a legközelebbi madármentő állomás, az a Sóstói Vadvédelmi Központ. Az a Székesfehérvár körzetében van, az pár perc alatt akkor elvihető a madár. Jó, akkor én most lerakom, hogy megkeressem a... Ha bármi kérdése van, nyugodtan hívjon, és köszönöm szépen, hogy foglalkozik a madár ügyével. Szívesen, én köszönöm. Vissza. A cukikám, most megfoglak. Ott maradsz. Na, nem ijedünk meg. Cuki vagy? Nagyon cuki vagy. Úgy. Okos. Jól van. Semmi baj. Jól van. Semmi baj. A kis. Jó. Jól van. És csak Manókám, ide leraklak a földre. Ne essél nagyot. És majd óvatosan fogunk menni. Jól van. Behújtad a szemed, de cuki vagy. Jól van. Oké. Bejárat. Nagyon jó. Jó napot! Napot kívánok! Bocsánat, én beszéltem egy úrral, és őt hívtam fel, mert őt találtam interneten, találtam egy bagyot az út szélén, és akkor mondta, hogy ez az ügyelet van itt a legközelebb, ahol tudnak neki segíteni. Bocsánat? Ez
megkérdezhetem, hogy melyik településről, melyik település közeléből érkezett be ez az A állat? Kápolnásnyék előtt voltam közvetlenül. És főúton, vagy az autópálya környezetében? Az autópályáról jöttem le, és mentem Kápolnásnyék felé. És akkor az út Az melletti igen. szakaszon. Hát ugrálgatott, így vergődött szegény, és azt vettem észre, álltam meg. Hát gondolom elrepülne, ha rendben lenne vele minden. Igen. Hát nyilván ilyenkor meg kell vizsgálnunk, bevisszük a kezelőbe, és akkor utána röntgenfelvétel készül, és akkor utána fogjuk felállítani a megfelelő diagnózist, viszont öntől még behozott, szeretnék kérni mindenféle adatot, mert van egy belső adatbázisunk, és mindig felrögzítjük. Jó, megfogod. Nézzük, milyen a kondíciója először is. Hát nem túl jó. Aztán a szárnyát. Törés, úgy látom. Igen, kicsit krepitál. Jó, ezt meg fogjuk röntgenezni, még hadd nézzem meg, hogy van-e máshol is sérülés, másik szárnya épp. Igen. Ez úgy néz ki, hogy ez rendben van. Jó, tollalak is a lábakat egy picit csak. Rendben, és akkor a fejét kell megnéznünk, mert szemét és a jól van, semmi baj. Ja, most megvizsgáljuk a füledet maga. Nincs ott esetleg vérzés, ami a koponyatrómára utal. Sajnos így elütéseknél ez elég gyakori. Jó, ez tiszta, rendben van szem is. Jó, szemek is, másik fül. Jó. Jó, mindjárt még a csőrödet is megnézzük, igen. Jó, nincs elég úti vérzés sem. Jó, rendben, akkor a szárnyát kell megröntgeneznünk. Napot kívánok! András Júri. Én hoztam a kis bagyot, aki nem is tudom pontosan milyen fajta. Gyöngybagoly, de valami fokozottan hihetetlenül védett faj, gyönyörű. úgyhogy És igazán nagy tett, hogy őt behozta ide. köszönöm. Hát a helyzet mondjuk nem jó, mert eltört a szárnya, az alkarcsont, mind a 2 alkarcsont eltört. Látszik a röntgenfelvételen, és hát szilánkok is vannak. Műteni kell őt. Rögtön, tehát 1-2 nap lábadozási időt, kis felerősítést hagyunk neki, de utána meg kell műteni, mert akkor viszont elkezdenek már rosszul összefúrni a csontok. És hát mondjuk gondolom az út szerint találtam, valószínűleg elütötték, tehát akkor azért sérült meg így a szárnya. És főleg bagyok kerülnek be így az út mellől. Úgyhogy mi azt látjuk, hogy ez egy nagyon tipikus és gyakori. De miért főleg bagyok, hogy nem tudom, hogy olyan alacsonyan repülnének? Igen. Mert ők alapvetően inkább a fülükkel vadásznak, és a kis zsákmánynak a neszezését, motoszkálását figyelik. Szép lassan repülnek végig a tájon, csak az a helyzet, hogyha egy autóút keresztezi az ő vadász területüket, vadász ösvényüket, akkor arra nincsen felkészülve, hogy ott 120-szor elszágult valami. Tehát ez nyilván nem egy régi történet, hogy ilyen mértékű úthálózat és ilyen forgalom Igen, van. meg egyre gyorsabb autók vannak, erősebbek. Mi itt egyébként tehát a vadvédelmi központban máshogy csinálunk, mint az ember által okozott sérüléseket próbáljuk helyre rakni. Igen, hát itt látszik, hogy azért egészen meglepő ezek a... Amúgy én se ismerném fel. Azt gondoltam, hogy felismerném a bagyot a csőréről, de hát így a csőre is teljesen másképp mutat, hogy nincs rajta, vagy nem látom rajta a tollazatot. Itt az alkarcsontok törtek, hát igazából nem egy szép törés, sajnos van szilánk is, de azért megkíséreljük a műtétet. Ha sikerül ezt a rádiuszt és az ulnát egy megfelelő velőűrszeggel stabilizálni, akkor rendbe jöhet. És kihasználjuk azt, amit egyébként jól látszik, hogy a madarak csontjai üregesek. Ugye azért, hogy minél könnyebbek legyenek, nekik a csontjukban is levegő van, sőt, vannak légzsákjaik is. És ebbe az üregbe végig tudunk vezetni egy ilyen orvosi fém szeget, azt hívják velőűrszegnek, és azzal fogjuk stabilizálni. És azt utána ki kell venni? Persze, igen.
közlekedést nézzük, akkor azt tudom mondani, hogy 2010 óta építettünk 870 km autópályát és gyorsforgalmi utat. Ez is fantasztikus. Ha ezeknek a hosszát nézem és összevetem, bármilyen meglepő 24-ben, ha jól emlékszem, még a gyorsforgalmi úthálózatunk hosszabb volt, mint Ausztriáig. Nem beszélve összes többi közép-európai országról. Ez nagyon nagy, szerintem nagyon nagy fejlődés. Találtam egy sérült bagyot az út szélén, ugye elvittem egy központba, ott egy állatorvossal beszélgettem, és őszintén szólva hihetetlenül meglepett az is, hogy mikor megkérdeztem az állatorvos, hogy amúgy ez mennyire gyakori. Egy hónapban mennyi ilyen állatokat, madarakat ütnek el az utakon, és én ugye mindig úgy voltam vele, hogy épül egy út, ez tök jó, de most úgy egy kicsit olyan hideg zuhanyként ért, hogy amúgy mennyi negatív hatása is lehet annak, hogy mennyi út van, és hogy erre amúgy mennyire van szükség, hogy ezek az úthálózatok így növekedjenek Magyarországon. Belegondolnak amúgy ebbe az emberek, vagy azok, akik meg akarják ezt csinálni, szükség van erre? Ez egy kulcskérdés. Ez egy nagyon jó kérdés, mert ezt a kérdést szerintem nem tettük fel az elmúlt néhány évtizedben, pedig most már itt lenne az ideje, hogy feltegyük. Nyilván egy olyan országban, ahol nagyon rossz minőségű az úthálózat, nincsenek normálisan összekötve egymással a települések, egy darabig a fejlesztés az előnyös. Csak az a kérdés, hogy hol van ennek a határa. Tehát, hogy le kell betonozni az egész országot ahhoz, hogy a maximális hasznot ki tudjuk hozni. Nyilván látszik, hogy az már nem lenne optimális. Tehát, hogy van valahol egy optimum, míg a hasznok azok folyamatosan csökkennek, tehát ahogy javul egy országnak az úthálózata, addig folyamatosan csökken az, hogy mennyi haszna van még egy új utat építeni, a károk azok folyamatosan növekednek. Tehát, hogyha még jobban felszabdalunk egy élőhelyet, akkor ugye még kisebb az esélye annak, hogy mondjuk a gyereked olyan élőlényekkel fog találkozni, amik egy kicsit mondjuk túlmutatnak az ő szürke világán, hogyha mondjuk egy belvárosban lakik. És ugye ebből a szempontból kifejezetten azon a ponton vagyunk, hogy erről beszélni kellene, hogy akarunk-e még új utat, és hogy ha mondjuk új utat nem akarunk, akkor az úthálózatnak a karbantartása az lehet egy prioritás mondjuk az új építés helyett. Az elmúlt 10-15 évben a prioritások egyértelműen a nagyobb utaknak a fejlesztése irányába mutattak, tehát azt lehetett látni, hogy a közutakra fordított pénznek a nagyon nagy része az vagy autópálya építés, vagy autópálya bővítés, és ez a fejlesztési irány rengeteg szempontból megkérdőjelezhető. Megkérdőjelezhető környezeti szempontból, megkérdőjelezhető egyenlőtlenségi szempontból, tehát ilyen társadalmi szempontból. Tehát, hogy miért annyira fontos mondjuk az M1-est 3 sávosra bővíteni irányonként. Ez például egy olyan alapkérdés, amit mindenképpen föl kellett volna tenni azelőtt, hogy belekezdünk ebbe. Tehát mondjuk az, hogy a magyar kormány ezzel kapcsolatban nem folytatott egyeztetést, az egészen megdöbbentő. Hogy erre akarunk-e rá költeni több 100 milliárdot, ahelyett, hogy mondjuk a rossz állapotban lévő alacsonyabb rendű utaknak az állapotát próbálnánk fenntartani. Őszintén szóval kicsit azt érzem amúgy, hogy az egész egy ilyen külsőség. Tehát ugye pont Orbán Viktor mondta azt a rádióban, hogy hú, már Ausztriánál is több autópályánk van, és ez mennyire jó. Tehát azt érzem, hogy minden csak arra megy rá, hogy teljesítmény, még milyen jók vagyunk, de arra nem igazán, hogy akkor, ha már csinálunk valamit, az minőségi legyen. Magyarországon az autópályával való ellátottság már most igen magas. Egy csomó olyan autópályánk van, ami elég kihasználatlan, kevesen használják, és kérdés, hogy akkor miért megyünk mégis ebbe az irányba tovább. Ugye abból a szempontból nem rózsásak a kilátások, hogy jelenleg nincsen olyan jelentős politikai erő, mint mondjuk az M9-es autópálya ellen foglalna állást, pedig egyáltalán nem világos, hogy M9-es autópályára Magyarországon szükség van-e. Tehát van egy csomó olyan kérdés, amiről érdemes lenne konzultálni. Ameddig tudja a társadalom, addig ezeket a költségeket, ezeket más fajokra, meg más tényezőkre nyomja rá, és akkor elpusztulnak az állatok, és akkor vonogatja a vállát valaki, és azt mondja, hát igen, ez egy járulékos költség, de valójában ez nem járulékos költség. Ez egy tervezett része annak a szisztémának, amit mi használunk. Mi tudjuk, hogy ezt fogja okozni. Ugye föl lehet tenni azt a kérdést, hogy akarjuk-e ezt még? Hogy újabb területeket veszítünk el, újabb területek darabolódnak föl, újabb olyan részt hozunk létre az országba, ahol az ökoszisztémák pusztulni fognak. Kérdés az, hogy akarjuk-e ezt? És számomra egyáltalán nem egyértelmű, hogy a társadalom többsége, hogyha ezt alaposan átgondolnánk, akkor akarná ezt. Csak ezzel kapcsolatban nem folyik társadalmi vita, és talán itt az idő, hogy elkezdjünk erről is beszélni.
eltelt már egy hét, és jól látszik, hogy megkezdődött a csontgyógyulás. Itt már egy csontos kallusz van, tehát már elkezdett összeépülni a csont, velőrszegek azok szépen a helyükön vannak. Aztán majd, hogyha elérkezik az az idő, hogy ez teljesen összefort, és ki tudjuk venni a velőrszegeket, utána jön egy gyógytorna időszak, és akkor már jobban látjuk, hogy mennyire tudja mozgatni, illetve hát majd a legvégén a röppróbáknál válik el, hogy ez tényleg funkcionálisan mennyire sikerült helyreállítani. Jó napot! Jó napot kívánok! Jó napot, én Klein Ákost keresem. Én vagyok. Jó napot, bocsánat. András Ríz, már beszéltünk telefonon. Én a Sóstoi Vadvédelmi Központból hoztam egy gyöngybagyot, ami már meggyógyult, és ugye a rehabilitációjára hoztam ide el. Kicsit a szívemhez nőtt, úgyhogy ragaszkodtam is, meg felajánlottam a segítséget a Vadvédelmi Központnak, hogy én szívesen elhozom. Azt nagyon köszönjük, ez szuper nagy és hát nem tudom, hogy működik ilyenkor, de hát odaadom, hogy nyugodtan, mert úgyis ért hozzá, nem én. Én beszéltem velük is, tehát a madár teljesen gyógyultnak tekinthető. Én ilyenkor gyorsan megnézem, hogy minden rendben van vele, és beengedjük egy röpdébe, ahol aztán... És ez itt van? Ez itt van a telephelyünkön. És majd megnézhetem? Természetesen. Jaj, de jó, köszönöm. Igen. Rögtön meg is néz. A röpdébe van több bagoly is ilyenkor, vagy őt először elkülönítve kell? Nem, mert egyedül lesz ebben a röpdében most. Köpet, az van, azt látom, úgyhogy köpetelt egészségesen. Idehozzuk a fényre. Aha. Itt érezni még a műtéti heget, de szépen működnek a szárnyai, kinyújtható, össze tudja csukni. Ez nagyon, nagyon nagy szerencse, és igen, ritka is egyben, hogy egy ennyire törékeny testfelépítésű madár egy autóütközést azt úgy megússzon, hogy a műtét meg tudja valóban gyógyítani. Mellé állt a szerencse. Akkor... Jó, szép kis madár. Jó, hát vigyük ki, és akkor beengedjük. Jó, akkor ezt, ha itt az itt maradhat, most már ezt kézben tudom rendben. vinni. Úgy összefogjuk, és akkor... Amilyen eleven. Igen. Jó. Úgy nagyon szép mesebeli ez a hely. Tetszik nekem? Igen. Ide engedem be. Most be kell csukjam magam mögött. De csak nyugodtan. Meg van kicsit illetődő. Itt maximum egy hónap felerősítés után, aztán ha jön a nyár eleje, akkor el tudjuk engedni. Ezt örömmel hallom. Köszönöm a segítséget. Hát mi köszönjük a közbenjárást. A lakossági segítség nélkül ezt alig ha győznék a civil szervezetek. 1700 kilométer új gyorsforgalmi út. Ennyivel lett több az, ami feldarabolja a tájat. Európában évente 200 millió madár pusztul el az utak mentén. Láthatatlan veszteség. Néma számok. Turn the lights down low.
A gyöngybagyoknak ez nem statisztika. Magyarországon minden 5. példány pusztulása az utakhoz köthető. Máshol, ahol még sűrűbb az úthálózat, akár minden második elgázolva vész oda. Többségük a helyszínen életét veszti vagy örökös fogságra kényszerül. Elenyésző töredékük képes ismét önálló életre gyógyításuk után. És közben mi csak haladunk tovább. Az utak nem csak összekötnek minket, el is választanak a természettől. A kérdés nem az, hová jutunk, hanem az, hogy mi marad utánunk. Merre vezet tovább az utunk? Kevesebb közúttal és autóval, lassabban, több közös felelősséggel, vagy tovább építve azt a világot, ahol egyre kevesebb hely marad másoknak. A döntés még a miénk.